Hát szevasztok! Üdv újra a Dunán! Eltelt egy év, ideje egy dunai rakósbotos filmet forgatni. Nagyon szeretem ezt a pecát, de a versenyszezonban nem nagyon van rá lehetőségem. Egyébként tavasszal a Duna sem nagyon hagyja, de így ősszel ez a legkedvesebb úszós horgászatom. Budapesten vagyunk, pontosabban Budán, egész pontosan pedig az élő Duna óbudai kiságában. Szemben a hajógyári sziget, mögöttünk lakóházak, irodaépületek, és mégis rengeteg hal van előttünk. Etetőanyagból mindössze 3 kilót hoztam magammal, Racer Rivert, amihez 10 kiló folyóvízi földet tettem. Ezt a maros barna agyak sötétet, ezt már a tocsogósra kevert, eláztatott kajára rostáltam rá, majd összekevertem fúróval, és amikor ez mind megvolt, akkor ment bele a csoki narancsaroma, ami ugye már a nevéből adódóan is nagyon édes, és ez szerintem így jó. Sokan hiszik, hogy csak sajtos kajával lehet márnára eredményesen horgászni. Ez lehet, hogy így van Paducra vagy Szilvánra, de Márna nagyon szereti az édes kaját. A legvégén került rá a nagyszemű süllyedő morzsa, illetve egy bőmarék, vizes csonti és egy pár szem kukorica, és meggyúrtam azt az 5 gombócot, amit az imént bedobtam. Ezen kívül még ragasztott csonti van nálam, amiből szintén dobtam egy jó gombócot, de ezt majd arra az időszakra tartogatom, amikor már itt van a hal, és kupakkal szeretném őket egy pontba rendezni. Na, kezdjük is el! Tegnap délután horgáztam itt 1,5 órát. Nem itt egész pontosan, egy 50 méterrel lejjebb, csak ott most ülnek. És a horgászat első felében úgy 40 percig szinte semmit nem fogtam, csak gébeket, kismárnákat. Ezért felvettem a kisebbik horgos cuccot, és rögtön nagy halat akasztottunk 5 percnél. Gyorsan lecserélem a másikra, nem erre számítottam. Élőben láthattátok. A második úsztatás rögtön nagy hal megint. Lehet, hogy azért, mert még reggel van. Itt tegnap konkrétan nem ült senki, fölötte egy picivel ültek, egy 20 méterrel, meg én 50-nel lejjebb. Ennyi hal van Pesten a Dunában. És megint nagy hal, de most már a nagy horgon. Minden pillanatot meg kell ragadni a szákolásra, mert ebben az áramló vízben nagyon nehéz. Erre majd kitérünk később még a filmben.
Nem csak márna él itt, ilyen csodás őszi paducokat is foghatunk. Nagyon sekély vízben horgászunk, ezt talán észrevehettétek. Ide vagyok mérve az alsó jelzőólomhoz. Talán egy 170-180 centis víz lehet. És ilyen körülmények között nagyon fontos, hogy pontosan állítsuk be az eresztéket. Ugyanis, amint azt talán látjátok, sokszor elakadok a nagy lendületű úsztatás közben. Pár centinként jövök vissza addig, amíg ez megszűnik. Más esetben egy dévéres vagy vegyes keszekes horgászatnál erre nem lenne szükség, mert jobban visszatartanám ezt a 30 g-os úszót, és meg tudnám etetni a hallal. De itt a visszatartott cuccra nincs kapás. A rohanó csali teszi meg a márna is, a paduc is, úgyhogy el kell találnom az eresztéket úgy, hogy már ne akadjak. Ha sikerült jól beállítani, akkor úszómérettől függetlenül 20-30-40-50 grammal is ugyanolyan sebességgel tudunk úsztatni, legfeljebb a csali libbenése lesz egy kicsit más. Nyilván nagyon jó lenne megállított cuccal horgászni, ezt el is tudom képzelni egy 200 g-os féderkosárral, de nincs az az úszóméret, ami itt most megállna. Marad a nagyjából vízzel megegyező sebességű gyors úsztatás. Jellemző ezekre a dunai halakra, hogy hullámokban jönnek. Ahogy elkezdtük a pecát, rögtön 2 márna és egy paduc, aztán most egy 30-40 perce semmi. És tanult kollégáim azt javasolták nekem, hogy 3-as, 4-es sorozatokkal bombázzam ilyenkor a vizet, negyed óránként, 20 percenként, ne folyamatosan etessek, mert felesleges. Ezek a 3 gombócos sorozatok könnyebben húzzák oda a halat a horgászat helyéhez, a helyben tartásukról meg majd gondoskodunk ragasztott csontival. Jót tett ez a 3 kemény gombóc sok csontival, itt a következő nagy hal. Aki figyelte az eddigi szákolásokat, észrevehette, hogy teljesen elfordulok balra, folyásirány szerint felfelé, és a hal alá teszem a szákot. Ennek az az oka, hogyha alulról húznám fel, és erőltetném a merítőig, nagyon sok halat vesztenék. Sokkal erősebb a márna annál, mint hogy ezt meg lehessen vele csinálni. Érdemes kihasználni a sodrás erejét, ha lehet, akkor a láda pozíciója fölött megkezdeni a szákolást, és talán segít nekünk a sodrás a halat a merítőbe juttatni.
Ilyenkor, ha egy pillanatra elengedjük a gumit, szabad utat adva a halnak, akkor belerohan a merítőbe. Helyszínről, eresztékről, etetésről már beszéltünk. Ejtsünk egy pár szót a felszerelésről. A bot, ami a kezemben van, az a Seria Walter sorozatból a Powercarb 13 méteres. Igaz, hogy 11 félben fogom, mert ide nem kell hosszabb. De ott van mögöttem a nyíltak, hogyha nem találnám a halat, akkor majd keresgéljem. Ez egy új bot, a 11 és feles tavalyi sikeres rakósbotnak a hosszabbik verziója, és 3 topszettel együtt még mindig 100 000 forint. Baromi jól bírja ezt az erős terhelést, fekete hidróval horgászom, 20-as főzsinórral és 16-os előkével, és nyugodtan lehetne 25/20 is, csak azt nem biztos, hogy megenné annyira a hal. Úgyhogy ez a bot, a gumi és a zsinór. 2 úszót tettem ki, az egyik 30 g-os, a másik 20 g-os. Nagyjából mindegy, melyikkel úsztatok. Azért használom inkább a 30-ast, mert ezen nagyobb a horog. Szám szerint 12-es A1 hard, és van rajta 5 darab csonti. Az olmozást lesz érdemes még talán közelebbről szemügyre venni. A 30 g-ból jó 25 g 3 darab betétes sörét formájában került a zsinórra, és csak félig meddig van rányomva azért, hogy fárasztás közben tudjon mozogni. Nagyobb eséllyel marad a hal szájában a horog, hogyha az ólom el tud csúszni a zsinórom. Érdekes egyébként ez a szakasz, mert a legmélyebb rész ennél az alacsony vízállásnál 7-8 méterre van a parttól, ahol most horgászom már 10 centivel sekélyebb, 13-ban még 10 centivel sekélyebb, és mégis bent kell horgászni, mert bentről jön a hal. Amint az jól látszik, ennél a 80-as dunai vízállásnál kényelmesen le tudok ülni a kövezésre. Egy 20-30 centivel alacsonyabb vízállásnál ugyanígy megtehetnénk, és legalább 300-as pesti vízszintig jól horgászható ez a szakasz. Végre átléptük a 2 kilós határt. Van még feljebb, de nem biztos, hogy rakósbottal lesz. Hát olyan 2,20. Szaladj már! Amint említettem, a bot 3 topszettel kerül forgalomba. Az egyik egy finomabb matchkit, a másik 2 pedig ez a pontyos topset, amivel nem csak pontyozni, vagy folyóvízi horgászatot művelni lehet eredményesen, de abból készül a kupakolós topset is. Úgy néz ki, a legjobb etetési szisztéma az, hogyha a hal után rögtön ragasztott csontit teszek, ha pedig nincs kapásom, akkor dobom a 3-4 gombócos sorozatokat.
etetőanyaggal, fullasztott csontival és kukoricával. Alig ért be a ragasztott csonti, rátettem a cuccot és ott van. A hatása egyébként csak pár percig tart logikusan, hiszen 100 g-os sodrásunk van. De az a pár perc. Folyóvízen kiemelten fontos az etetés mennyisége, minősége és pozíciója. A gombócokba fullasztott csonti kerül, amennyit csak elbír, ezért van benne ilyen sok föld, és egy pár szem kukorica. El is mondom, hogy miért. Mert ebből az egészből, amit itt láttok, már csak ezek a süllyedő morzsaszemcsék, illetve a kukorica az, ami megmarad a sóderes ajzatba rendeződve. Az etetőanyag, föld, csonti mind megy az áradattal. A gombócokat versenyen csak egy kézzel gyúrhatnám, de szerencsére nem versenyen vagyunk. Rendesen megküldöm két kézzel, jó keményre, és mehet be az úszótól egy kicsit közelebb. Nagyon fontos, hogy soha ne dobjuk meg az úszó távját, akkor sem, ha közelebb, mélyebb a víz, mint jelen esetben. Mivel az úsztatásunk 2-3 méterrel lejjebb lesz, ezért Pitagorasz bácsi óta ez azt jelenti, hogy egy kicsit közelebb is kerül majd hozzánk az úszó. Ez a hajó eséllyel nem a mi szintünk, bár hogyha az első kirohanás megvan, akkor van esélyünk. Felfelé indult a segítség, jobban fárad, és meg tudom tartani. Szokása ez a Márnának, ha lefelé indult volna, teljesen biztos, hogy ő az Árpád-hídnál lenne, én meg a ládán ülnék és cserélném a horgot, de jó indulattal felfelé indult. Ekkora méretű halaknál nem biztos, hogy segít, hogy az ember durvítja a felszerelést. Egyrészt nem nagyon lesz kapása. Sekély a víz, tiszta, lát mindent a Márna. Másrészt azt hihetjük, hogy erőfölényben vagyunk egy vastagabb zsinórral, mert nem tépi el, de végighúzza a fenéken és elvágatja a kagylóval. Úgyhogy nem a zsinórvastagság, inkább a fárasztás módja az, ami segíteni tud. Ez a fajta folyamatos felfelé erőltetés és partközelbe húzás, ahol a valamelyest kisebb sodrásban nagyobb eséllyel vehetjük fel a harcot.
hát ennyi mára. Egyszerűen nem fér több hal a filmbe. Nagyon jól éreztem magam, ti pedig járjatok a Dunára horgászni, semmihez nem fogható. Találkozunk a következő részben. Sziasztok!